közel 7 évszázados a város. Székelyudvarhely történelme sokszínű arculata igazolja, hogy ez a kisváros is egy bonyolult világ, melynek belső hangulatát számos társadalmi és természeti tényező alakítja. Iskolaváros és művelődési központ mindmáig kisugárzása nem csak székelyföldi, hanem erdélyi is. Mi helyben lakunk, úgy mondjuk hazavárunk, mert otthon jut mindazoknak, akik magukénak érzik a várost. Iskolán a legnagyobb székely Orbán Balázs nevét viseli. Az ő életútja a magyar nemzetiség egyik fénylő csillaga. Mindenek előtt hazaszeretetét kell kiemelnünk érdemeinek, munkásságának felsorolása közben. Lengyel-Falván született 1829. február 3-án. Székelyudvarhelyen végezte iskoláit, de életútját több stációra rajzolja ki. Pest, Buda, Konstantinápoly. Tapasztalatokkal, tudással gazdagodva tért haza szülőföldjére, Székelyföldre, és mindent megtett annak felvirágoztatásáért. Országgyűlési képviselőként, tanulmányi alapítvány létrehozójaként, és íróként is a közösség javát szolgálta. Egy nehéz és kalandos életünk végén, 1890-ben vagyonáról úgy rendelkezett, hogy az szeretett székely nemzete javára gyümölcsözött tovább. Ferences István, Orbán Balázs összekény. Bejártam én a félvilágot. Hány tagott tenger, szikított ördűból. Csillagult rám, lítélt szárnyból nyomva, s az őszi harmad megtudott. Papírhajót, ördög szekélyen hurcolt engem az Isten, szemmel veretek, s hogy otthonra lejjek a szélben, keresztutakra, Jézushoz szögezett. Haramiás erdők, eszenák vittek koronirányt, vízmosásokon. A döntesei kezembe szállt, s magának vallotta népemet, s honom. Hát összeírtam élőt, holtat, követ, pár, temetőt, szabadot, s rabot. A legutolsó Orbán voltam, ki világot hozott, s nem padott. Kiröhögtek, sokszor a sárnyon. Ha a szelkély jár szelvántól, láthatod, semmi sem maradt már a tájon. Csak a nap, csak a hold és a csillagok. Tartoztak a magyar királyságnak, az erdélyi fejedelemségnek,
majd a habzúj monarhiára. Ha jogaikat az uralkodók az intézkedéseikkel megsértették, az intézkedésekkel szemben fellázadtak. Emelt felett. Hallom, magatokat székelynek valljátok, s kívánok!